Ma egy olyan gyakorlatot szeretnék megosztani veletek, amivel kapcsolatban a kezdetekben nagyon szkeptikus voltam. Viszont a pozitív hatását már napokon belül megtapasztaltam. Ezt a remek gyakorlatot évekkel ezelőtt ismertem meg Esther és Jerry Hicks Kérdés megadatik című könyvét olvasva. Valószínű veled is előfordult már, hogy megláttál valamit a kirakatban, vagy egy webshopban, ránéztél az árcédulára, és azonnal görcsbe rándult a gyomrod. Az a bizonyos, ezt én nem engedhetem meg magamnak érzés. Tudtad, hogy minden egyes alkalommal, amikor ezt érzed, valójában megerősíted magadban a hiányérzését. A lényeg nem is a kimondott szavakban van, hanem abban az érzésben, amit ilyenkor átélsz. Viszont van egy végtelenül egyszerű fizikai trükk, amivel elkezdheted átállítani a gondolkodásodat a bőség irányába. Ma megmutatom nektek a híres pénztárca gyakorlatot. És néhány olyan gyakorlati finomítást is, ami még hatékonyabbá teszi. A feladat a következő. Szükségünk lesz egy nagyobb címletű pénzre, mondjuk egy 20 000 forintos bankjegyre. És tedd be a pénztárcádba. 10 000 forintost is használhatsz, de szerintem a 20 000-essel jobban működik. Fontos, hogy ezt a pénzt nem költheted el. Ott kell lapulnia nálad minden áldott nap. Amikor mész az utcán, görgeted a netet, vagy bemész egy üzletbe és meglátsz valamit, ami tetszik, és beleférne ebbe az összegbe, állj meg egy pillanatra és mondd magadban. Ezt most azonnal meg tudnám venni. Ott a pénz a tárcámban. Kifizethetném. Mi történik ilyenkor? A korábbi nem tehetem meg szorongása azonnal átalakul a választás szabadságává. Az agyad úgy fogja fel, megvehetném, de most úgy döntök, hogy a tárcámba hagyom a pénzt. Ez az apró váltás az érzésben az, ami elkezdi lebontani a falakat közted és a bőség között. Én ezt a gyakorlatot az évek során magam is eredményesen használtam, és szeretnék megosztani veletek pár tippet. Bankkártyával nem fog működni. A fizikai bankjegy jelenléte sokkal erősebb, kézzelfoghatóbb élményt ad az agyadnak, mint egy kártya vagy egy szám a kijelzőn. A valódi fizikai bankjegy tapintása, az, hogy tudod, ott van nálad a készpénz, adja meg azt a zsigeri biztonságérzetet, ami a gyakorlat motorja. Minél újabb és szebb a bankjegy, annál jobb. Amikor gondolatban megveszel valamit, ne csak futtában csináld. Éld bele magad. Ne csak azt mondd, hogy megvehetném azt a könyvet, hanem képzeld el, ahogy beülsz vele egy kávézóba, érzed az új lapok illatát és olvasod. A fókuszált öröm a titok. Soha ne költsd el a horgonyt. Ez a legfontosabb szabály. Ez a 20 000-es a te biztonsági horgonyod. Ha hirtelen felindulásból mégis elköltöd, elveszíted a bázist. Ha valamilyen vészhelyzet miatt mégis muszáj volt hozzányúlnod, a lehető leghamarabb pótold vissza. Emeld a tétet. Ha pár hét múlva azt veszed észre, hogy már megszoktad a 20 000-est, és nem adja meg azt az izgalmat, akkor lépj szintet. Tegyél mellé még egyet. Ha a tárcádban már 40 vagy 50 000 forint lapul, még nagyobb dolgokat tudsz gondolatban megvenni, és a bőségérzeted is veled együtt fog nőni. Ha ezt naponta többször megteszed, az agyad számára egyre természetesebbé válik a könnyed, stresszmentes költekezés érzése. A belső ellenállásod köddé válik. Te pedig végre megnyersz az igazi áramlásnak. Kíváncsi vagyok őszintén mindig a véleményetekre. Voltak esetleg tapasztalataitok ezzel a gyakorlattal kapcsolatban? Esetleg használtátok már? Ha még nem próbáltad eddig és szeretnél belevágni, írd kommentben, belevágok. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. És ne feledd, a teremtés kulcsa a te kezedben van. Csodás napot nektek!